Sziasztok! Na, ha már ugye sikerült ilyen kedvezményesen mindenféle ilyen csoda edényeket vennem, akkor gyorsan ki is próbálom. Vettem ugye a edényshopról egy ilyen nagy zománkozott kacsasütőt, úgyhogy vettem egyből egy pecsenyekacsát, abból itt főzök már egy ilyen jó fűszeres kacsa levest, arról majd külön fölteszem a videót. Meg vettem plusz 4 combot is, mert ugyanúgy szoktam csinálni, hogy szétbontom a kacsát, én nem egybesütöm meg, mert a hátán, farán nincsen semmi hús, abból inkább levest csinálok, és combokkal meg szoktam sütni a mellett. Vettem 60 deka kacsa zsírt, mert szeretném, hogy hát nem konfitálni fogom, de hogy sülés közben tuti, hogy ellepje a zsír. Úgy kezdem, hogy ezt beledobom a sütőtálba. Na, beledobtam a zsírt, egy ilyen nagy fej vöröshagymát cikkekre fölvágva szépen megint így beledobálok. Hát ez egy ilyen több mint egy fél fokhagyma, ennek is csak ugye a külső koszos héját leszettem, kicsit megvágom, hogy jobban kisüljön. Ezt is így beledobálom. Imádom az ilyen kajákat, amiket csak így össze kell dobálni. És hoztam be, nem majorannával fogom ízesíteni, hanem kakukkfűvel. Hoztam be a kertből, de ha nincs friss kakukkfűvetek, akkor teljesen jó a szárított, és abból egy ilyen teáskanálnyi bőven elég, mert ezt, hogyha most leszedegetném az ágról, akkor nem jönne ennyiből több ki. Teszek bele fekete borsot, egészet, egy ilyen, hát egy teáska, na, egy teáskanálnyi szerintem ebbe lehet. Jaj! És hát majd sózni fogom. És a húsoknál ugye, hogy beférjen, hát itt ennek kacsának itt ezen a részén megint nincsen semmi, és mivel ez most nem étterembe készül, ilyenkor nemes egyszerűséggel én ezt leszoktam róla vágdosni. Arra figyeljetek, ezt meg beledobom a levesbe szépen, hogy itt, hogyha ilyen pozdóriásan, vagy hogy mondjam, ilyen darabosra törik, hogy nehogy csont maradjon a cuccban, és ezt itt szépen beledobálom a edénybe. A mellett egy picit becsikoztam a bőrt rajta, de nem kockázom, hogy ne essen le róla. És amikor bontottam a kacsát, még a hasháját, azt ugye levágtam, azt is ide beledobom, hogy szépen kisüljön. És akkor most fogom megsózni, ez úgyis ugye össze fog menni, meg bele fog menni, tehát egy ilyen jó nagy csipet sóval megsózom. A fűszerek már alatta vannak. És beteszem szépen 180 fokos sütőbe, és egy óra múlva fogok legkorábban ránézni. Na most eltelt egy olyan másfél, egy és háromnegyed óra, így néz ki a cuccos. És én most már le is veszem róla, tettem be, mert édes kumpit sülni. Le is veszem róla a fedőt, mert szerintem ez meg gyönyörű szépen áttárolódott, és amíg letisztul a zsír, addig hagyom szépen, akkor megpirul a húsi, és akkor kész is van az ebéd. Ha kérem szépen, hát megsültek a kis drágák, a videón egy kicsit sötétebbnek tűnik az életre, szép piros, és arra figyeljetek az ilyen öntött vas edények, mert ez valóban azért látszik, hogy van anyag vastagsága, hogy itt még azért eltárol hőt, tehát ez pár percig még ott szépen, ugye nincs alágyújtva, csak kivettem a sütőből, ez még sercegni fog, ugye megsült az édesburgonya, és hát a kacsa aprólékból meg itt mindjárt kész a leves, úgyhogy kis csigatésztával esszük, mindjárt kiszedek egyet aztán. De lehet, hogy figyeljetek, lehet, hogy meg se kóstolom, szerintem elhiszitek, hogy vajpuha, omlós és szaftos, ezzel fogjuk enni, jó? Most nem nyújtom ezzel az időt, gyönyörűen megsült benne, ugye megszúrtam már húsvilával, esik le a húsról, úgyhogy Isten király. Szerintem szeretni fogom ezt a kis zománcozott vas
tálat is, majd belinkelem a végén ezt is az edényshoptól, meg tudjátok a ilyen kuponkóddal 15%-kal olcsóbban venni, de mondjuk ennek azért már húzósabb ára van. Na, sziasztok, jó étvágyat kívánok hozzá, jó főzés, könnyű kajákat, hello!